Szia, Kuminka Marianna, Maja vagyok. Szeretnék neked röviden bemutatkozni. Eredeti foglalkozásom ápolónő, asszisztens és csecsemőgondozónő. De mivel mindig is nagyon szerettem az alternatív gyógymódokat, ezért a természetgyógyászatot is megtanultam. Aztán, mint mindenki más, elindultam én is a spirituális utamon. Kezdtem az agykontrollon, és akkor tovább tanultam prána, nadi, parapszichológia, hangterápia. Nem is sorolom tovább, mert nagyon-nagyon sok kurzust, tanfolyamot, iskolát elvégeztem. És úgy döntött a sors, hogy elküld engem egy jó kis önismereti iskolába. 15 évig voltam katona. Most így visszatekintve hálás vagyok ezért a 15 évért. Sokat tapasztaltam, és nagyon sokat tanultam önmagamról, illetve az emberekről és a világról. Jelenleg Dunaújvárosban élek, és egy kis bioboltban dolgozom. Nagyon szeretem, mert az elmúlt 30 évnek a tudását, a tapasztalatait át tudom adni az embereknek, és ez nagyon fontos számomra. Női köröket is tartok, illetve van egy csodálatos kis táncos csoportom is. Ennek a csoportnak a neve az 5 elem dallamozgás, és szabad táncot, lélektáncot táncolunk. Valamint még a párommal egy önismereti, spirituális társasjátékon dolgozunk. Remélem, hogy hamarosan kész lesz, és át tudjuk adni a nagyvilágnak ezt a termékünket. No, és ami a szívem csücske most, ez a természetes női kozmikus szépség. Ebben tudok most így kiteljesedni. És ez az, ami most minden gondolatomat és érzésemet átjárja. Ez az, amit így hihetetlen lelkesedéssel tudok nektek átadni, és nagy-nagy szeretettel átnyújtani. Elérhetőségemet a videó alatt megtaláljátok. Köszönöm.